Ebben a videóban szeretném megmutatni, hogy hogyan kell beállítani a Panasonic hőszivattyút, hogy a melegvízkészítés ne az áramhiányos időszakban történjen. Ehhez nyomjuk meg a gyors menü gombot, válasszuk ki a lefelé nyíllal a naptár funkciót, készülék megkérdezi, hogy szeretné-e szerkeszteni az időzítőt, azt válaszoljuk, hogy igen, időzítő beállítása, Enter, kiválasztunk egy napot, ez most mindegy, nyomunk egy Entert, hogy per pillanat vasárnap van, még egy Enterrel hozzáadok egy pontot, illetve még egyel, tehát sok Entert kell nyomni, és itt megkérdezi, hogy hány órától mi történjen. Én úgy állítanám be, hogy délután 2-től legyen bekapcsolva. Télen majd ugye ez a napocska és a csaptelep, de per pillanat nyáron vagy csak a csaptelep, aki nem hűt, vagy hópehely és csaptelep, mint az én esetemben is, aki hűt a hőszivattyúval. Megkérdezi a rendszer, hogy hány fokos legyen a melegvíz. Én 44-re állítom be, nekünk ez bőven elég ahhoz, hogy nyáron tudjunk zuhanyozni mind a négyen. Nyomok egy Entert, és most az történt, hogy délután 2-től bekapcsolja a hőszivattyú a melegvizet és a hűtést, és egy következő lefelé nyílva, egy második pontra történő bejegyzésben fogjuk azt beállítani, hogy miután ez elkészült, akkor már csak hűtés legyen. Ehhez megnyomom a szerkesztést, kiválasztom, hogy 3 óra, 1 óra alatt bőven elkészül nyáron a melegvíz, működésbe abban az esetben, hogyha hűtünk. Hogyha valaki nem hűt, akkor a működést ki fogja választani. Működésbe, és kiválasztjuk csak a hópelyhet. És tulajdonképpen ennyi az egész. Az történik, hogy délután 2 és 3 között a hőszivattyú bekapcsolja a melegvíz készítés funkciót, hogyha a melegvízzel végzett, akkor ki fog állni újra hűteni, hogyha szükség van rá, és délután 3-tól csak hűtésmódban fog menni a következő délután 2-ig. Következő nap délután 2-ig. Ez azért jó, mert minden estére, amikor ugye általában az ember zuhanyzik, teli tartály melegvízzel fog neki menni a hőszivattyú. Ami melegvíz benne marad, azt használjuk majd másnap reggel, délelőtt, ugye délután 2-ig, és délután 2-től újra teli tölti a hőszivattyú a tartályt melegvízzel. Egy olyan időszakban, amikor